Néhány plusz információ kimaradt az előző tartalomból a rádiós erősítővel kapcsolatban, mert nem szerettem volna túlságosan hosszúra nyújtani az előző videót. Így ezt most fogom pótolni. A rádiós erősítő érdekessége, hogy a házimozi korszak elejéről származik. Ahogy említettem, az előző tartalomban a készülék képes fogadni a sztereó videómagnó vagy a videólemez jeleit. Önmagában nem képes a házimozi hangzást biztosítani, mint a nagy testvére, a TX7840-es, amiben már bele voltak építve a Dolby Pro Logic áramkörök. A TX7830-ashoz külön kellett megvásárolni az AV Surround processzort, ami az ES600 Pro típus jelet viseli. Az ES600 Pro egy különálló egységet képvisel, AV processzor és erősítő egyben. Ezáltal bármilyen erősítővel használható, amint van monitorozási lehetőség. A 90-es évek elején ezzel a két készülékkel elérhetővé vált az 5 csatornás mozihangzás az otthonokban. A másik tulajdonsága a típusnak az úgynevezett MR vagy multi-room, ami annyit takar, hogy maga a rendszer az egyik szobában helyezkedik el, míg a zenét hallgató személy vagy személyek egy másik szobában, egy hangfalpár társaságában, ami az erősítő remuc, azaz távoli hangfal csatlakozójába van bekötve. Ennek a funkciónak számos előnyét fel tudnám itt sorolni, de van egy óriási hátránya, mégpedig ha lejárt a lemez vagy a kazetta egyik oldala, akkor ki fogja megfordítani. Mert a hallgató egy másik szobában tartózkodik, mint maga a rendszer. Így nagyjából fél óránként át kell járkálni egyik szobából a másikba. Nem beszélve a több méternyi hangfalkábelről és a kiegészítőkről, amit külön meg kell vásárolni, hogy ez kivitelezhető legyen. Ezt a megoldást jobban el tudnám fogadni a mai korban, mint a 90-es évek elején, hiszen ma már tudunk streamelni zenét a nap 24 órájában. Szerintem ezzel a funkcióval meghaladta a korát az Onkyo cég. A másik ilyen az RI, azaz a Remote interaktív elnevezésű funkció. Azt teszi lehetővé, hogy egy rendszertávvezérlővel tudjuk az így módon csatlakoztatott készülékeket vezérelni. Természetesen a csatlakoztatott készülékeknek is ismernie kell a protokollt. Az interaktív kifejezés számomra akkor teljesedhetne ki, amikor egy DS-A4-es dokkolót vagy ennek az elődeit csatlakoztatnánk a TX7830-ashoz. Egy ilyen típusú dokkolóval elméletben LRI protokollal képes kommunikálni az almás gyártó néhány régebbi készüléke. A feltételes mód nem véletlen, hiszen nem találtam írásos feljegyzést arról, hogy ezt bárki kipróbálta volna a TX7830-assal, de elméletben lehetséges. Itt van még a Source Direct gomb, aminek aktiválásával kikapcsolható a teljes hangszint szabályzó áramkör. Sokszor kipróbáltam ezt a funkciót, és végül bekapcsolva hagytam, mert úgy éreztem, hogy egy nüansznyival tisztábban szól a készülék. A Selective Tune elnevezésű gomb valójában egy loudness funkciót takar. A hangerőszabályzó nagyon érzékeny és fokozatmentes, a legkisebb szabályzásra is reagál, ennek köszönhetően nagyon finoman állítható a hangerő. A készülék annyi forrásválasztási és monitorozási lehetőséggel bír, és ezeknek a variációjával, hogy azt már zavarba ejtő. Ezért ennek a funkciónak a bemutatását most kihagynám. Elégedjen meg mindenki annyival, hogy a választási lehetőségek száma sok. A készülék ezekkel a funkciókkal és lehetőségekkel rendelkezik, szerintem ezek közül néhányat csak az elmúlt néhány évben lehet kiaknázni teljes mértékben. Még egy fontos információ a végére, a készülék passzív hűtéssel rendelkezik, ezért érdemes szellős helyet biztosítani a számára. Köszönöm a figyelmeteket, találkozunk legközelebb.